Van. Ott szállnak a madarak. Üdvözletek testvéreim! Hogy a fityeg? Hát jó. Neked is? Hogy le? Jó napot kívánok! Hát mit gondolod Fradi Újpestet? Hát örülök, hogy nyertünk, mert rájuk nyertünk. Nézd az Újpest. Igen. Te is Újpestet? Voltam, és mi? Elhiszem ezt, hogy Újpestet. A Fradi az teljesen sokkal jobb játékot játszik. Hússátok meg! Nem hiszem el! De hogy játszik? Hoppá! Jajjaj! Keresed a labdát, mint az Újpesti Fradi ellen. Erre, bocsi! Vigyázz! Jól megcsúsz! Ne beszélj már, basz! Meghalt. Sikeresen meghalt. Szégyen teljes arc. Győztes arc.